itt van Csaba. Itt pedig Bog. És tökre állunk a határnál, Nagylaknál, mert hogy egy erdélyi túrán veszünk részt, illetve hát mi magunk szerveztük és azon részt veszünk, és hát Arad az első megálló, ami hát ugye Nagylak felé van, és miután van lett vége az iskolának, és péntek is van, ezért valószínűleg mindenki hazamegy, aki ebben a másik országban lakik, úgyhogy most egy kicsit szívunk, de remélhetőleg, ha ezen túljúzunk, akkor Arad felé van, nem lesz semmi gondunk. Tartsatok velünk! Megjöttünk Aradra, és átvettük a roppant kellemes szállásunkat, ami roppant olcsó is volt, és kiderült, hogy Street Food Fesztivál van a főtér melletti téren, itt mögöttem. Körülnéztünk, meg ettünk is, és nagyon hangulatos egyrészt, másrészt meg kifejezetten nívós olyan szempontból, hogy tök egyediek a standok, meg a food truckok, amik itt vannak, tehát nem ilyen egyen dolgok, mint amiket máshol adott esetben megszokhattunk, hanem tényleg ki vannak dizájnolva és találva a dolgok. Van színpad, néznek meccset, van gyerekzsivaj, tehát hogy abszolút élő az egész, és igazából nagyon meglepően jól érezzük magunkat. Na, az a helyzet, hogy átjöttünk a Maros parton, a Maros folyón keresztül, ami Csaba szerint csak egy patak, de gyaloghíd átvezetett, és van itt egy egészen szürreális hely, ahol hát ugye a pincérek egy része hazament, ezért nem lehet akárhova leülni. És találtuk egy helyet, ahol le lehet ülni, és kijött egy lány, akitől kértük a helyi pálinkát, aminek az a neve, hogy Cujka. És igazából ez egy normális esetben egy gyengébb pálinka, mint otthon, mert ez ilyen 24%-os alkoholtartalommal bír általában, de lehet, hogy ez erősebb. És ez a nagy adag, ami gyakorlatilag egy deci. Úgyhogy hát egészségetekre. Na, jó reggelt! Ma tegnap esti kis bulizás után végre felébredtünk, és ami a jó hír, hogy bár arról szó, hogy esti fog, de nagyon nem esik. Ez Arad főtere, ahol tartózkodunk jelenleg. Arad nagyjából 200 ezer főt lakos számláló város, közel a magyar határhoz. Ennek ellenére a magyar lakosság aránya mindössze 10-15% közé tehető. Nagyon sok híres dolog nincsen, hát nyilván a vértanúknak van egy marha nagy emlékmű, amit mindjárt megnézzünk. Illetve itt, ahol üldögélek, ez a Városháza és a főtér gyakorlatilag. Ez pedig arról híres, hogy a Városházát magát Steinl Imre tervezte, aki ugyanaz a fickó volt, aki az Országházat is tervezte. Másképp zajlik a villamospálya füvesítése, mint azt a mellékel távra mutatja, ez gyomosítás inkább. De megegyeztünk abban, hogy még így is sokkal jobban néz ki, mint hogyha ilyen zúzott kő lenne benne. Mert van egy, ez a keskeny nyomtávú vonal miatt van egy ilyen erdei vasút jellege, vagy ilyen mezei villamos. Úgyhogy ez Arad egyik nevezetességének is felfoghatjuk. Mit mond Kőműves Kelemen a fiának, miután megoldotta a problémát a várral? Gyere fiam, anyád már vár. És mindez elvileg a mondat szerint itt történt Déva várában, ami Erdély, Dél-Erdélyben van, és igazából történelmileg meg hadászatilag nem volt egy jelentős erődítmény, kézről kézre járt, és egy csomó celebrity tulajdonosa volt, de olyan nagyon nagy haditechnikai szerepe nem volt a várnak. És most sincsen benne semmi különös, mert hogyha belülre nem lehet bemenni, csak körbe lehet sétálni a várfalon, ami egyetlen érdekessége, hogy egy olyan siklóval lehet feljönni, a telekabinával, ami 2005-ben lett kész, és 2005-ben a leghosszabb ilyen jellegű
berendezésnek számított így Európa szerte. Osztrák cég csinálta, és hát ez alapvetően 2,5 perc alatt emelkedik 160 métert, és 10 lejbe kerül felülni rá, és egy kicsit beszartunk, amikor mentünk rajta, mert van egy pont, ahol az egész dolog hirtelen elkezd marhára emelkedni, és nincsen kibalanszolva a kocsi, tehát akkor, mint hogyha az egész kabin így hátra esne, ráadásul ilyen melegben a kabinban is van vagy 100 fok, tehát hogy így duplán jó élmény volt, de ez a legegyszerűbb módja, hogy feljussunk Dévavárába. Ez a Vajdahunyadi vár. Az első Vajdahunyadi vár, mert ugye ennek van egy replikája a Budapesten a Városligetben. És igazából ez ugye a Hunyadi családnak a birtoka volt, és arra építette fel Hunyadi János a családi kastélyt. Aztán különböző egyéb átalakítások történtek, és a mai formáját azt az 1800-as évek második felében nyerte el, amikor elsősorban Stendhal Imre vezetésével kicsit átalakították a várat, és ilyen gótikus dolgokat tettek bele. Azonnak egy részét később visszabontották, de az biztos, hogy az a tetőszerkezet, ami például jellemzi a várat, az a Stendhal Imrének a munkássága. És hát ez ilyen nagyon díszes, nagyon gótikus és nagyon kusza vár. Be lehet járni minden szobát, amit meg is tettünk. Ez itt a Mátyás lodzsa. A fehér torony. Ez a lovagterem. Ez itt a kápolna. A dirtaterem. Mi ez? Kapisztrán torony. A kapisztrán torony? Aha. Ez a vadásztrófeák terme, és valóban